Mit jelent számomra Zalakaros? Tele van csupa szép emlékkel, itt nőttem fel a környéken, nagyon sok barátom él itt. Itt a környékbeli falvakból az emberek ismerik egymást. Mindenki köszön mindenkinek a buszon, az utcán, a postán, a faluba. A nikkem az pontosan a kedvenc lapom, Körkirály 3. Megmondom őszintén, fogalmam nincs, hogy honnan jött már, de nagyon sokan így ismernek, mint Király 3. Az Olli, az pedig zalaiasan All-in. Póker terén a kezdeti éveim eléggé változatosak voltak, igazából MTT-ket játszottam. Buy-in az nem számított épp, amire volt pénz igazából, vagy amire kölcsönöztek a barátok. Vagyis hát belém fektették a bizalmukat, így is nevezhetjük. Egy idő után nem igazán futott jól a szekérélő pókerben, ezért úgy döntöttem, hogy átültem osztóként az asztal másik oldalára. Elegem lett az itthoni osztásból is, a játékosok nagyon túl intelligensek voltak igazából, és már ezt nem tudtam kezelni. Meg az életem se haladt jó irányba, úgyhogy nyomtam egy reset gombot, ahogy mondtad, és kimentem Londonba, igazából a nagy semmibe, kb. 0 forinttal, amit igazából sikerült a második nap cash game-en eldurrantanom, szóval ott voltam étlen, szomjan, minden nélkül. Jelentkeztem több helyre osztónak, viszont elutasították mindig a harmadik kérdésnél, vagyis hát harmadik kijelentésnél, amikor azt mondogattam, hogy repeat please. Utána nem volt más választásom, jelentkeztem mindenféle munkára igazából, amit csak lehetett, és sikeresen felvettek egy konyhai takarító állásra, ahova nem tudtam elmenni első nap, még annyi pénzem sem volt, úgyhogy 2,5 óra séta az esőben a konyhai takarítós állásért igazából. Viszont ennek annyira örültem, amikor megkaptam, hogy ott sem akartam hagyni őket, pedig 12 óra munka volt minden nap 5 hónapon keresztül, azért nem volt egyszerű, de ez idő alatt volt időm gondolkozni, 2 edény mosogatása közben, és akkor sikerült csinálnom egy 10 éves tervet, hogy én akkor is profi pókeres leszek, és ez alapján, a terv alapján haladtam igazából végig utána. Itt a konyhai munkálatok alatt volt egy este, amikor egy magyar pincérházas pár pont ott sétált mellettem, nekiálltunk dumálgatni, én pont a padlót pucoltam, és a beszélgetés közben valahogy így szó került a jövőről, meg ilyesmik, és akkor mondtam nekik, hogy én profi pókeres leszek, és ők meg olyan szemmel néztek rám, amit igazából nem tudok sose elfelejteni, kb. Megveregették a vállamat, hogy igen, te profi pókeres leszel, tudjuk, és magamban pedig azt gondoltam, hogy nem leszek, nem hiszitek el? Na majd akkor meglátjátok. Miután Máltára kerültem, ugye ott is osztóként kezdtem a pályafutásomat. Hát minden egyes nap komolyan mentem be igazából, osztóként az volt a legfontosabb, hogy ne hibázzak, ha már nem hibázol, lehet a minőséggel javítani, stb. Elértem igazából, hogy 2 év után LPT osztónak felvettek, viszont a gondom ezzel csak az volt, hogy egy időben a PPP-hez is jelentkeztem, és kezdhettem $7 Hyper Heads-upon, szóval ott álltam a döntés előtt, úgyhogy önmagában szép és jó, hogyha valaki LPT osztó lehet, de itt álltam a lehetőség előtt, úgyhogy semmiképp nem akartam elszalasztani, mert tudtam, hogy ez egy út a profizmus felé, úgymond. Ez nem merészség volt, hanem haladtam a céljaim felé. Azért mentem, vagy azt határoztam el Londonba, hogy profi pókeres leszek, nem azt, hogy profi osztó igazából, úgyhogy nem érdekelt. Amint éreztem, hogy van egy kis lehetőség, hogy profi pókeressé váljak, azt nem akartam elszalasztani. Emlékszem Isával való első edzésemre, hogy bementem, Skype-on találkoztunk, és lelkesen érkeztem, vártam is tényleg nagyon az edzést, viszont azért volt bennem egy kis önbizalom is, hogy na majd én azért tudom, hogy mit kell csinálni, nekem olyan sok új dolgot nem tudtok mondani. Aztán 1 óra múlva meg
leesett az állam, hogy mondom, én eddig nem is tudtam kb. Pókerezni, hogy azért ez nem úgy van, ahogy én előtte gondoltam. Úgyhogy éppen ezért nagyon izgalmas volt, tanultam szinte minden nap, a játékot nem tudtam abba hagyni. Még amikor elhatároztam, hogy éjfélkor végzek, akkor is azt láttam, hogy hajnali 4, és még akartam tolni, még fejlődni folyamatosan, és ennek az lett az eredménye, hogy másfél hónap után már 30-on találtam magam. A $30 a kezdeti sikerek után igazából úgy éreztem, hogy kicsit beszürkültem a mezőnybe, de ezen nincs mit csodálkozni, mivel nem tanultam, nem nagyon foglalkoztam vele, úgyhogy meg is érdemeltem, ha mondhatjuk így. Roxy hívott idén januárban, boldog új évet kívánni osztásnál, és ebből a boldog új évből az lett, hogy mondta, hogy egy kicsit össze kellene szednem magam, különben visszalépek 15-re. Mondtam neki, hogy kérnék szépen 2 hetet, mert hogy én nem lépek vissza 15-re, az biztos. És igazából ez az egy mondat vagy kérdés változtatott meg mindent, mert itt beraktam a döcögő autót 2-esbe, aztán elindultam, kicsit keményebben. Dolgoztam éjjel-nappal, Akis is pont ekkor érkezett. Elsők között kerültem fel 60-ra, úgyhogy ez még nagyobb lendületet adott, bár már óriási lendületben voltam, de ez a belém fektetett bizalom igazából elhittem, hogy tényleg jó vagyok, és ez volt a kulcsa az egésznek. Látszódjon, hogy tényleg akarnak játszani, mert most ha folyamatosan elhatározzák, hogy a minimumot teljesítsük, azzal igazából senki nincs előrébb. Tehát célokat kell kitűzni folyamatosan, ha kell napit, hetit vagy havit. Sikerült megismerkednem pár sráccal, akivel majdnem, hogy napi szinten kapcsolatban vagyunk, póker révén. Ilyen 4-es kis csoportunk van. B. Tomi, Ádám, Kéi és Mabohaj. Ők szoktunk így hendet elemezni, mindenkinek megvan a maga kis területe, ahol esetleg jobb, rosszabb, tehát így elég szépen kiegészítjük egymást, és tudunk egymásnak segíteni. Én inkább ilyen háttértáncos vagyok, a szakmai részét inkább rájuk bízom. Én több jelentőséget tulajdonítok külső tényezőknek, mint például hogyan ül le valaki játszani, hogyan kezdi el a napját, ott nagyjából eldől minden. És én ha úgy kezdem el minden napomat, hogy letolok ma 300-at, akkor le fogok tolni 300-at, ha csak el nem viszi a vihar a házat. Kb. Ez lehet az egyedüli visszatartó dolog. Már elég jól ment tavasszal a játék, viszont ott is voltak rosszabb időszakok természetesen, és igazából segítséget kértem egy mentálkócstól, akit pont egyik barátom, B. Tomi ajánlott, és már az első óra után kiderült, hogy ez nem is kérdés, nekem erre szükségem van mindenképp, és nagyon tudnám ajánlani mindenkinek, ha a reklám helye, mert ez nagyon sokat segít, olyan pluszt ad, hogy kihozza a maximumot igazából mindenkiből, bárkiből. Technikailag tényleg nem érzem úgy, hogy egy picit is bárki előtt lennék a 100-as csoporttársak közül. Inkább én tenném föl nekik a kérdést, hogy ők miért nem így csinálják. Én nem csinálok semmi extrát, csak leülök minden nap, lejátszom, amit szeretnék, próbálom maximálisan élvezni. Bár lehet, hogy ennek van valami jelentősége, hogy én úgy ülök le minden nap, hogy élvezni fogom, ez a mindenem, ez az életem, ezzel haladok előre, ezzel kell foglalkoznom minden szabadidőmbe, vagyis hát nem kell, hanem én akarok ezzel foglalkozni. Nehezebb időszakoknál igazából kikapcsolom a gépet és elmegyek egy hétre nyaralni, ha ezen múlik, és ezt eddig 4-5 alkalommal csináltam, és 100%-osan bevált minden alkalommal. Igazából egy hét spin nélkül az tökéletes arra, hogy elfelejtsem az idő alatt, viszont bőven elég arra, hogy már hiányzik, és játszanék, és rohannék haza. Mindenképpen tudatosan építettem föl januártól a hónapokat, tehát mindig megpróbáltam többet játszani az előző hónapnál,
és hát nem megpróbáltam, hanem mindig elterveztem ugyanígy, hogy most többet fogok, és ha eltervezzem előre, akkor úgy meg is csinálom, mert tudom, hogy azt meg kell csinálnom. Ezért úgy gondolom, hogy kőkemény szabályok kellenek saját magunkkal szemben. Az elején volt ugye a tanuló időszak, mint mindenkinek, ott egy asztalon, két asztalon, és minden hónapban igazából egy asztallal feljebb léptem, ez volt az elsődleges tervem. És ez a 6000 darabos igazából itt csúcsosodott ki, előtte hónapban nyaraltam, sokat nem tudtam igazából nagyobb teljesítményt nyújtani, 2500-3000 darabot játszottam, és mivel szeptemberben költözöm Tájföldre, ezért úgy gondoltam, hogy egy hónapot előtte mindenképp nagyon meg kell húznom. És hiába nyár közepe, mégis a júliust választottam, más esélyem nem volt. Elterveztem, hogy 20 nap, 300 darab, 5 munkanap egy héten, igazából egyáltalán nem érzem úgy, hogy ez sok lenne, vagy valami extra lenne, ezért nem értem, hogy miért teszik fel annyiszor nekem a kérdést, hogy én miben különbözöm a többiektől. Én nem értem azt, hogy ők miért nem így csinálják. B. Tomi megkérdezte, hogy nem akarunk menni szeptembertől Tájföldre? Mondtam, mehetünk. Igazából ennyi volt.